Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, az évközi idő 5. vasárnapját ünnepeljük. Katolikus templomainkban itt Gazdag Réten is együtt a televízió kedves nézőivel, akiket testvéri szeretettel köszöntünk. Az Úr Jézus feladatot ad számunkra, mégpedig a világ megszentelésének feladatát, amelyet egyszerű és hétköznapi, a háztartásból vett hasonlattal, példával világít meg. Ti vagytok a föld sója, ti vagytok a világ világossága. Ebben a hivatásban igyekszünk megerősödni a mai szentmisében, amelynek szándéka a főpásztor szándékára történik, és kérjük a Jóisten kegyelmét, vezesse, oltalmazza életünket. Vizsgáljuk meg lelki ismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és neked testvéreim, hogy sokszor és sokat végeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és nyilasztással. Én nagy végtem, élem azért a boldogságos, minden korszakő teleszűzmányát, az összes angyalokat és szemeket, és titeket testvéreit, hogy imádkozzak életben, Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, nagyon alakú embereknek, dicsőítjük téged, áldunk téged, imádunk téged, magasztalunk téged. Thank you.
Könyörögjünk. Urunk Istenünk, őriz szüntelen jóságoddal egyházadat, és erősítsd mindenkor oltalmaddal, mert csak a te kegyelmedre hagyatkozhat, ami Urunk Jézus Krisztus, a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Izajás próféta könyvéből. Oszd meg az éhezővel kenyeredet, és a hajléktalan szegényt fogad be házadba. Ha mezítelent látsz, öltöztesd föl, és ne fordulj el embertársad felől. Akkor majd felragyog világosságod, mint a hajnal, és a rajtad esett seb gyorsan behegged. Előtted halad majd igazságod, és az Úr dicsősége lesz a kísérőd. Akkor, ha szólítod, az Úr válaszol, könyörgő szavadra így felel: íme, itt vagyok. Ha eltávolítod körödből az igát, az ujjal mutogatást és a gonosz beszédet, ha odad az éhezőnek kenyeredet, és jól lakatod az elnyomottat, akkor felragyog a sötétségben világosságod, és homályod déli verőfényre változik. Ez az Isten igéje. Szent Lecke, Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első leveléből. Testvéreim, amikor nálatok jártam, nem választékos beszéddel vagy emberi bölcsességgel akartam hirdetni nektek Isten titkát, elhatároztam ugyanis, hogy nem akarok másról tudni köztetek, csak Jézus Krisztusról, a megfeszítettről. Gyöngeségem tudatában félve és nagyon elfogadva mentem hozzátok. Tanításom és iga hirdetésem azért nem a bölcsesség elragadó szavaiból állt, hanem a lélek és az erő bizonyosságából, hogy hiteteknek ne emberi bölcsesség, hanem Isten ereje legyen az alapja. Ez az Isten igéje. Amen.
Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Abban az időben Jézus így szólt tanítványaihoz: ti vagytok a föld sója, de ha a só ízét veszti, mivel sózzák meg? Nem való az egyébre, mint hogy kidobják, s eltapossák az emberek. Ti vagytok a világ világossága, a hegyen épült várost nem lehet elrejteni. Lámpát sem azért gyújtanak, hogy a vék alá rejtsék, hanem a lámpatartóra teszik, hogy világítson mindenkinek a házban. Úgy világítson a ti világosságotok az emberek előtt, hogy látva a jó tetteiteket, magasztalják mennyei atyátokat. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvéreim, itt Gazdag Réten és a televíziók mellett. A Szent Mise elején említettem, hogy a főpásztor szándéka szerint ajánljuk fel a Szent Misét, és tudjuk jól, hogy ma első vasárnap van, a hónap első vasárnapja, és a Magyar Katolikus Egyházban főpásztorunk szándéka szerint is ezeken a napokon, mármint az első vasárnapokon, a plébános a hívő népért imádkozik. Így ajánlom fel tehát ma is az úgynevezett pro populo szentmisét, a hívő népért, vagyis értetek, azokért a hívekért, akik a mi egyházközségünkhöz kapcsolódnak lélekben, közösségben. A hívő népért imádkozunk, hogy azt a feladatot, amelyet személyesen és külön-külön is meg kell valósítanunk, azt közösségben is meg tudjuk tenni. Amikor a Szentírás a közösségről beszél, és nem csak egyes személyekről, különösképpen az apostolok cselekedeteinek nyomán, mely bemutatja az ősegyház életét, akkor a közösségnek jellemzője, felismertető jegye a szeretet. Nézzétek, mennyire szeretik egymást. Ez jellemezte az első keresztény közösséget. A mai ige liturgiában olyan feladatokat kapunk, amelyek a szeretet jellemzőit tárják elénk, illetve annak megvalósítását. Erre mond az Úr Jézus két háztartásbeli hasonlatot. Az egyik a sónak hasonlata, a másik a lámpásé. Mindegyikre szükség van ma is, de különös szerepe volt ezeknek az Úr Jézus korában. Olyan egyszerű körülmények között, amikor egy-egy család csak egy légtérben élte az életét, egy helyisége volt az egyszerűbb házaknak, amelyekben, ha meggyújtottak egy lámpást, egy mécsest, akkor az valóban bevilágította az egész házat.
és az ott tevékenykedő háziasszony is felhasználta az íz és a romlatlanság érdekében a konyhai munkában a sót, mely valóban megízesíti az ételt, és ugyanakkor a tartósításra is alkalmas. Ezeket a hasonlatokat tárja elénk a mai ige liturgia. Mindegyiken érdemes elgondolkodnunk, talán kezdjük a másodikkal, mert az első olvasmányban is a világossághoz kötődik az a feladat, ami a jóságot, a jó példaadást jelenti. A világosság Isten tulajdonsága, Isten szándéka, mint jól tudjuk, a teremtés kezdetén az első isteni akarat, teremtő cselekedet az, hogy legyen világosság. És ezért mondja a Zsoltáros is, hogy világosságom és üdvösségem az Úr. És ezért beszél, ahogy hallottuk a mai első olvasmányban, a Szentírás üzenete arról, hogy a jó tettek által, a jó cselekedetekben az ember világosságra jut. Nem csak a cselekedeteink jutnak világosságra, hanem az ember életét, belső világát is, környezetét is, bizonyos lelki világosság, a reménynek, a szeretetnek állapota tölti be. A tetteid, az életed, amely sokszor homályban van, világosságra jut, hogyha áthatja ezeket a jó cselekedet. Az Úr Jézus sokszor elmondja, hogy ő maga a világosság, kiváltképpen az én vagyok mondásokban, bemutatkozásokban, amelyeket Szent János evangéliuma örökít meg, azok egyike az, hogy én vagyok a világ világossága, és aki engem követ, nem jár sötétségben, hanem övé lesz az élet világossága. És ebben a feladatban kell Krisztus követőinek is előbbre jutniuk, úgy világítson a ti világosságtok az emberek előtt, hogy lássák jó tetteiteket, és dicsőítsék érte mennyei atyátokat. A szolgák példázata, akik égő mécsessel várnak az Úrra, hogy készenlétben legyenek az Úr fogadására. Az okos és balga szüzek példabeszéde, akik lámpásaikkal várják a vőlegényt, és igazából csak az okos szüzek jutnak be a mennyegzőre, mert a balgák nem vittek tartalékolajat magukkal. Ezek a példázatok is a keresztény élet értelmére vonatkoznak, amely azt jelenti, hogy váljon az ember ajándékká, váljon mások számára megerősítő, biztonságot adó társá vagy baráttá, vagyis a jó tettek világosságában bővelkedjék. A világosság fogalmában, vagy a világosságnak a jelenségében egyúttal benne van a jó példa adása is. Kicsit ellentétben a másik hasonlattal, mert a sóban inkább az észrevétlenül meghúzódó jó tettekre gondolhatunk, melyel megízesítjük mások életét vagy a magunkét, de a világosságban mindenképpen ott van a jelszerűség is, hiszen azért teszik tartóra a lámpást, sőt, tartóra kell tenni a lámpást ahhoz, hogy világítson, és világosságot adjon mindenkinek, aki körülötte van. Ezért nem lehet véka alá rejteni a fényforrást. A másik szép hasonlat a föld sójára vonatkozik. Amikor szentelt vizet áldunk meg, vagyis a vizet megáldjuk, hogy szentelt víz legyen, akkor abban az ima szövegben
Utalás történik a romolhatatlanságra, ezért hintünk sót a szentelt vízbe, és ott van a gonosz kiűzésének szándéka is. Nagyon fontos a szentelt víz megáldásánál az úgynevezett ördögűzés, az exorcizmus, hogy a gonoszt távol tartsuk az életünktől, és ennek a jele fizikai értelemben az áldás mellett a só, amit a vízbe hintünk. A só tehát ízesítésre való, és a romlás távol tartására, mely ugyancsak fontos feladata a keresztény embernek, és mint hallottuk, mint egy elengedhetetlen jellemzője a keresztény élet hivatásnak. Nem hallgathatom el azt a kedves mesét sem, mert gyerekkorom óta nagyon kedves volt számomra a három királylánynak a meséje, amit biztos mindannyian jól ismertek. Az egyikük, a legkisebbik, atya kérdésére, mikor megkérdezte, hogy mennyire szeretik őt a leányai, azt válaszolta, hogy úgy szeretlek, édesapám, mint az emberek a sót. És ezért a válaszért elűzte ezt a harmadik leányát a király apa a palotájából, míg aztán konyhai munkát vállalva egy másik kastélyba kerül a leány, ahol aztán egy későbbi időpontban az édesapja is vendégségbe érkezik. Ez a leány intézi azt, hogy ne kerüljön az atya ételébe a só. És az ízetlen étel rádöbbenti a király apát arra, hogy a leánya milyen fontos hasonlatot mondott, milyen fontos dologhoz mérte az ő szeretetét, mások életének boldogítása, megízesítése, és a jóban való kitartás segítése. Egy korunkbeli hasonlatot is szeretnék ide behozni, az elmúlt hetek fagyos idejét, időjárását figyelembe véve. Ez nyilván nem szerepel az evangéliumban, vagy az Úr Jézus nem ilyen tartalommal ruházta fel a példázatát, de főleg itt aztán a mi nagy templom kertünkben igazán érzékelhető volt a sónak a szerepe, amikor a jeges, csúszós utakon, útszakaszokon sokszor képtelenség volt közlekedni, most pénteken még a busz sem járt itt előttünk, a Gazdagréti úton. És a sónak ilyen esetben egy fontos feloldó szerepe van. A romlás mellett gondoljunk még a biztonság és a fagyos állapotok feloldására is, amit ugyancsak a sónak tulajdoníthatunk, és szerintem bátran kiszélesíthetjük a mai evangélium hasonlatát erre is. És talán ez lenne most az egyik legfontosabb feladatunk itt a mi közösségünkben is, hogy legyünk támaszai egymásnak, legyünk oltalmazói egymásnak, hiszen ez ugyancsak a szeretetnek egy nagyon fontos jele, hogy aggódom a másikért, mert közön van hozzá, és azokat a fagyos állapotokat, amelyek a szeretet ellen fennállnak sok esetben, amit úgy is mondanak az emberi kapcsolatok terén, hogy elhidegülés, ezeket igyekezzünk feloldani. A sónak ez is szerepe, és most, hogy majd hamarosan ismét az egymásért vállalt felelősség feladatai jelentkeznek itt az egyházközség életében, nagyon fontos lesz ezt a szempontot is magunk elé idézni. A só tehát üzenje most számunkra azt, hogy vigyázzunk egymásra. Olyan szép, amikor a televízió időjárás műsoraiban, vagy a közlekedési információknál a közvetítő személyek hozzáteszik ezt a gondolatot, hogy vigyázzunk egymásra, legyünk óvatosak. És
ez az egymásra való odafigyelés ugyancsak a só hivatásunkban mutatkozik meg. Ti vagytok a föld sója, ti vagytok a világ világossága. A hívő népért való szentmisében most közösen imádkozzunk ezért, hogy mind közösségileg, mind személyes életünkben és környezetünkben, kapcsolatainkban és családjainkban hűséggel tudjuk betölteni ezt a krisztusi hivatást. Amen. Hiszek az egy Istenben, testvéreim, kérjük Istentől az irgalmas lelkület ajándékát, amely kedvessé tesz minket mennyei atyánk előtt. Engedd, Urunk, hogy mindig szívesen gyakoroljuk az irgalmasság testi és lelki cselekedeteit. Add, hogy egyházad s a föld sója és a világ világossága legyen. Add, hogy az országok vezetői mindenütt felelősségtudattal gondoskodjanak a rájuk bízottakról. Add, hogy a mindenkivel jótevő Krisztust követve segítsünk a rászorulókon. Add, hogy a kereszt áldozat kegyelmeiből erőt merítsünk életünkben és halálunkban. Mennyei atyánk! Te azt akartad, hogy a föld sója és a világ világossága legyünk. Add kegyelmedet, hogy az irgalmas ember szeretet gyakorlásával betölthessük keresztény küldetésünket Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Thank you.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Urunk Istenünk, Te a kenyeret és a bort, elsősorban mulandó földi életünk táplálékául rendelte. Ott kérünk, hogy örök életünk szentségi táplálékává is legyenek. Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Emeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mi Úr is igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Mert Te alkottál mindent, amiből a világ épül, az idők járásának Te szabtál törvényt. A Te képmásodra formáltad az embert, sőt, hatalmába adtad mindazt, amit a világban ámulva látunk, hogy helyettesedként uralkodjék minden műveden, és nagy tetteidért szüntelenül magasztaljon téged, Krisztus, a mi Urunk által. És ezért mi is dicsőítünk az összes angyalokkal együtt, vidám lélekkel éneklünk, és hálás szívvel zengjük. Szent Vagy, Szent Vagy, Szent Vagy, mindenség Ura Istenem, Szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod, az egész teremtett világ. Mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által, a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és néped gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára.
ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve, egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegye minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal. Elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal és minden szenttel együtt. Az ő közben járásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk, Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősíts meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat Ferenc pápánkat és Péter püspökünket, segédpüspökeit, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mind örökkön örökké. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Megkérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Amen.
Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek, ne vétkeinket nézed, hanem egyházat hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya.
Ha nincs rá lehetőség, hogy valósággal megáldozz a szentmisén, áldozzál legalább szívedben és lelkedben, égő vágyakozással egyesülve az üdvözítő életadó testében. Szalézi Szent Ferenc. Uram Jézusom, add, hadd legyek a föld sója, a világ világossága. Akkor is ezt kérem, ha tűzön, vizen kell átmennem, hogy sóvá váljak. Ne engedd, hogy olyan legyek, mint a látványpénkségek, a hamis ízesség kedvéért, vagyis a világ divatjáért lemondjak a valódi értékekről. A valóban ízes étel önmagáért beszél. A jó ízű víz itatja magát. De vajon mitől jó ízű az emberi élet? Hiszem, hogy csak valami nagy-nagy szeretettől. Segíts, Uram, hogy a föld sólyaként éljen meg szeretetedet. Hiszem, hogy csak akkor lesz elviselhető ez a világ, ha szolgáljuk egymást, ha lehajolunk egymás gyöngeségeihez, poros lábaihoz, ha lehajolunk a másik nyűgös gondjaihoz, bűneihez, emberi rúdságához. Add, hogy keresztény magatartásom kisugározzék, átterjedjen minden körülöttem lévő emberre. Legyen meg bennem a keresztény ízesség, a belső öröm és a jó akarat, és ez kifelé is hitelesen látszódjék rajtam. Ezt kérem tőled a mai vasárnapon. Ámen. Könyörögjünk. Istenünk, te egy kenyérből adtál ennünk, s egy kehelyből adtál innunk. Segíts, hogy egyek legyünk Krisztusban, és örömmel munkálkodjunk az egész világ üdvösségén. Krisztus, a mi Urunk által. Kedves testvéreim, szeretettel hirdetem, hogy most a szentmise végén a szentmise áldását a Balázs áldás, vagyis a balázsolás szövegével is kiegészítem, de természetesen a szentmise után, miután az asszisztenciát, minisztránsainkat Balázs áldásban részesítettem, mindenkit külön is szívesen Balázs áldásban részesítek. Kicsit elhúzódik ilyenkor, hiszen én csak egyedül vagyok most erre a szolgálatra, de aki mindenképp szeretné, örömmel hívom ide az oltár elé a Balázs áldásra. A betegek világnapja lesz, február 11-e, szombat, a Lourdes szűzanyának az ünnepe.
A reggel 8 órai szentmisét a plébániánk betegeiért ajánlom fel a Betegek Világnapja alkalmából. Szeretettel hirdettem, hogy az Irodalmi Klubnak 2 hét múlva február 19-én lesz a következő találkozója, a 6. születésnapi rendezvény délután 4 órától a szokott módon. Szombaton lesz a budai egyházközségek farsangi bálja, amit már sokszor hirdettünk. Székely János püspök atya nyitja majd meg a bált, melyen sok közéleti személyiség és híresség is megjelenik. A mostani bálnak a díszvendége a Magyar Kolping Szövetség és úgynevezett sztár vendége pedig a Csillagszemű táncegyüttes, akik országszerte ismertek, mindnyájan ismerjük őket. A többi részletről a hírlevélből tájékozódhatunk. A plébániánkon szerveződő hitéleti televízió, az Apostol TV reményeink szerint hamarosan nagyobb nyilvánosság előtt is el fog indulni. Természetesen interneten továbbra is folyamatosan látható a www.apostoltv.hu weboldalon. Szeretettel ajánljuk mindenkinek. A pálfordulás alkalmából a műsor szerkezet is gazdagodott, kiegészült, így tehát a műsor kínálatban is már többet tudunk nyújtani. Ennek egyik műsor eleme az élő telefonos műsor, az Imalánc, mely hétfőnként van délután 4 órától. Ebben az élő adásban közölhetjük az ima szándékainkat, amiket szeretnénk a közösség elé tárni, mindig a rózsafüzér, a szentmise, és a többi imánk is ezekre a közös szándékokra fogalmazódik meg itt a hívő közösségben. Ennek a telefonszáma 704-44-44, nagyon könnyű szám, megjegyezni is könnyű. A plébániánk képviselő testületét bíboros atyánk 2012. február 14-én nevezte ki 5 évre, így testületünk tagjainak a mandátuma hamarosan lejár. Az idei nagybődben szükség lesz a képviselőtestületi választások kiírására. Február 19-éig 2 héten keresztül várom az ajánlásaitokat írásban, vagy e-mailben, vagy pedig papírformában, és majd ennek megfelelően ezt átgondolva fogom összeállítani a képviselők, választható képviselőknek a listáját. Minden esetre nagyon fontos, hogy olyan személyeket válasszunk, akik a szabályzatban megfelelnek a képviselői feltételeknek. Bíboros atyánk új képviselőtestületi szabályzatot rendelt el most január 1-től. Többek között említem tehát, hogy kik lehetnek képviselők. A katolikus egyház teljes közösségében lévő megkeresztelt személy választható taggá, aki a plébánia területén lakóhelyjel vagy pótlakóhelyjel rendelkezik. Első áldozó volt és a bérmálás szentségében részesült, példás keresztény életet él, aktívan részt vesz a plébánia életében, a lelkipásztori szempontok érvényesítését, az egyház iránti szeretettel és hűséggel segíti. Az egyházi előírások szerint szentáldozáshoz járulhat, házassági állapota az egyházi törvényeknek megfelel, és a választás időpontjában legalább 18, de legfeljebb 70 éves. És az egyházat anyagilag is rendszeresen támogatja. Mindezek szerepelnek a hírlevélben, az angyalszóban, ennek nyomán várom szeretettel tehát az ajánlásokat.
Az e-mailben a plébániai címet jelöltem meg, az infokukat szentangyalok.hu e-mail címet. Bízunk abban, hogy a hónap végére össze tudom állítani ennek nyomán a választási listát, és ahogyan említettem, a nagybőjt folyamán megtartjuk az új képviselőtestületi választásokat. Most tehát fogadjátok az áldást, ezt kérem, bár most távolabbról, de a televízió kedves nézőire is. Különös szeretettel gondolunk ebben az áldásban azokra a tévénézőkre, akik ágyhoz kötöttek, otthonukhoz kötöttek, a betegségük keresztjeit hordozzák. Az Úr legyen veletek! Szent Balázs püspök és vértanú közben járására oltalmazzon meg benneteket az Isten a torokbajtól és minden más bajtól. A boldogságos Szűz Mária, Szent Balázs püspök vértanú, őrangyalaitok és védőszentjeitek közben járására, papi kézföltételem által áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, mondjunk áldást az Úrnak. Szent Mihály Jézusom szent szíve, Szűz Mária kegyelmek anyja, Szent Pió atya, magyarok szent őrangyala, mindnyájan szent angyalok, Istennek minden szentjei,